Hello mindenkinek, itt Sarzali, és újabb unboxinggal jelentkezek számotokra. Akik így a közelebbi körökbe tartoznak, osztálytársak ilyenek, azt tudják, hogy már vártam egy kockát. Ez a mai nappal meg is érkezett. Hát akkor nem is húznám tovább az időt. Nyissuk is ki. Igen, ez a csomagolás kicsit szakadt, szerintem az utazás közben történt vele valami. Nem az a lényeg. Az a lényeg, ami benne van. Szuper. Elnézést. Ez is szétesve van. De legalább a kocka egyben. Megint ilyen útmutató. Igen. Hát ilyen különböző forgatások, algoritmusok. De ez engem nem érdekel. Engem ez érdekel, ami ebben van. Moju Oolong V2-es. Első forgatások, hihetetlenül jól forog. Brutál jó. A színei standard Moju színek. Alap Moju színek. Ennél kicsit jobb színei vannak. Igaz, hogy ez csak egy YJ Gualong, de ez is Moju színeket szokott kapni, de ezen még jobban érződik Moju, meg hát azért a logó ugyanilyen, és azt felmutatom. Hát gyerekek, én nagyon meg vagyok elégedve ezzel a kockával. Hát, mit is mondanék? Szó sem jutok, gyerekek. Szó sem jutok. Nagyon jó kocka. Még egy corner cuttingot nézzünk. Simán viszi. Sima ügy. Anyás. Itt is viszi. Itt már másik oldal. Itt másik. Még itt, ami erre az oldalra visz. Jó. Itt még itt is. Itt már kicsit akadozva. Itt már másik oldal. Most visszafele egyet innen viszi. Simán. Innen is viszi. Onnan már nem. Na hát gyerekek. Ez egy istentelenül jó kocka. Ezt csak ajánlani tudom mindenkinek. A hangom egy kicsit elnézést kérek, mert nemrég gyógyultam ki általában. Na hát. Még a belséről. Alapból van benne szilikon. Igen. Tudj. Nem olyan, mint a Diane, de ez biztos, hogy nem jön szét. Nagyjából ezt a célkockát a Gualongra tudnám hasonlítani. Másha ki tudnám szedni. Igen, az jó ebben a Gualongban, hogy szétszedhetetlen. Nem lehet szétszedni. Látjátok? Nagyon hasonlítanak. Így. A sorokelmei már annyira nem. Ez meg inkább egy... Hát nem is tudom, mihez tudnám hasonlítani. Nagyjából Zenchi, de mégsem. Na mindegy, az lényeg, hogy van. Lassan visszarakom ezt a kockát. Így. Meg ezt is.
fordítva rakom. Még nem szóltok. Így. Nem megy be. Na, megvan. Meg ezt is. Így. Akkor nézzünk el egy próba kirakást. Hát még nem a leggyorsabb. Még rá kell állni a kezemnek. De már OP, gyerekek, OP. Annyira az, ahogy szinte megfordul a kezembe. Nagyon jó srácok, ezt csak ajánlani tudom mindenkinek, aki kockázik, mert ez hát szóval sem jutok. Gyerekek. Hát igen, még nem a leggyorsabb, de ne is köszönnek. Ennyi lett volna ez a kis unboxing, remélem a kirakást úgy nagy vonalakban lehetett látni. Én Sarzél voltam, Majú, Ólung, 2-es verzió volt, és marad is jó sokáig, és sziasztok!